Egész nap Silviust kerestem. Ő látta mindkét zuhanásomat, és az volt az érzésem, meg tudja mondani, mi volt a hiba a másodiknál. Tessék, csak tessék! Itt látod a hölgyek és urak a csoda elefánt. Súlya, köszönöm, 750 font a súlya. Tessék csak, hölgyeim és uraim. Köszönöm, uram. Régóta dolgozik? Hát, ha munkának vesszük, hogy egész nap jegyet árusítunk, akkor igen. Miért? Egy Silvius nevű öreg fiút keresek. Úgy hallottam, itt dolgozott. Mi köze hozzá? Hogyne, Sirius, ismerem, hasbeszélő, komoly tehetség. Ha hiszi, ha nem, képes úgy beszéltetni egy állatot, mintha ember volna. Azt hiszem, valami nincs rendben vele. Hogy érti ezt? Hát már jó ideje nem mutatkozott erre felé, vagy egy éve. Azt hiszem, tartozik valakinek pénzzel, vagy valamivel. Nem is sejti, hogy hol lakik? Utoljára úgy hallottam, odállt valahol a folyóparton. Egy viskóban. És abból él, hogy kutyákat tenyészt. Köszönöm. Uram, eddig még nem gondoltam semmire, de néhány órája 3 fickó járt itt, és róla kérdezem. Mit mondott neki? Ugyanazt, amit magának. Köszönöm. Szívesen.